Szóval a kaputól bejöve, Orbáncfű, ez az örökzöld fajta, most is virágzik, elég sokat virágzott idén, mióta tavasz van. Szerintem nem szokott ennyit, de hát most szép. Egy kis levendula bokor, még fiatal, majd összeszedi magát. Japán fűz, idén nagyon szép lett, szerencsére. Azt hittem tavaly tönkre megy, de szépen kikupálódott. Őszi rózsák, ez a mini változat, elméletileg ez egy ilyen 20-30 centi lenne, hát ez most ez körülbelül 1 méter. Úgyhogy ez annyira nem sikerült, mármint a méretet eltalálni. Gyertyavirág, kicsit beteg a rózsa, varjúháj, nyári orgona, fehér, mögötte van napraforgó virág, még mögötte van már lilán, nyílik őszi rózsa, füzérajak, még van rajta egy-két virág, mocsári hibiszkuszok vannak fehérbe és rózsaszínbe, Phlox, lángvirág, annyira jó illata van, ahogy lejön az este, hogy így lenyomja. És nagyon fontos, ne vágjátok vissza a fejeket, mert akkor újra fog virágozni. Aranyvessző, itt szépen elkezdett virágozni, tavaly egy szálam volt, most rengeteg sok van. Ez is egy mini változat lenne az őszi rózsából, de hát ez most van vagy 130 centi magas itt. Direkt azért ütettem mind a járda mellé, mert hogy mondom picike is, és jó lesz, de hát óriási nagy lett. Itt egy kis varjúháj, még csak bimbós állapotban, egy fehér Phlox, ez a sárga napszemvirág, azt hiszem, és már kezd virágozni a szellőrózsa. Van itt egy ilyen tolborszfű-szerűség, ez örökzöld, amit egy évelő. Itt volt egy kis kasvirág, egy magról nevelődött, egy kis fűszernövény, de hát átveszik az uralmat itt a járda fölött, úgyhogy erre majd valamit ki kell találnom. Itt vannak a rózsaszín Phloxok, 2 árnyalat, egy sötétebb és egy világosabb. Mögötte egy füzérajak, szépen mögötte egy rózsa, amit most vissza kell majd nyírnom, mert már elvirágzott. Még mellette egy szép fehér orgonafa, még feljebb egy selymakác, hát és egy jó tetves cseresznyefa, de ezt majd még meg kell metszeni. És akkor így jövünk befelé. Óriási méretű hibiszkuszok, napszemvirágok, ott Phlox, az legalább egy 2 méteres magasság, 2-10 is lehet talán, ánizsizsób, kúpvirág, ezzel az a bajom csak, hogy nem évelő, ezt mindig magról újra kell ültetnem, de nagyon szép szerintem. Itt van még benne egy kis gólyaorr, itt most kezd megfrissülni a ligetszépe, még egy őszi rózsa, ez is a kisméretű lett volna, én nem is értem, hogy ezek hova nőnek. Itt lesz a fehér, a rózsaszín, füzérajak, igen, napszemvirág, nagyon sok van. Itt ha ezt visszavágjátok, akkor folyamatosan teljesen őszig fog virágozni. Nagyon szép így egyben. Hát az őszi rózsa, ami nem az alacsony fajta, hát ez ilyen magas, ez megint 2 méter feletti méret. Nagyon szépet hajtott a lonc is. Jövőre biztos tele lesz virággal, már most idén a jég sajnos elverte. Itt is van még egy loncom. Ezt kezdjétek el, alacsony volt, nem mertem visszavágni. De idén úgy döntöttem, hogy megpróbálkozok vele. Hát és úgy látom, hogy volt értelme, mert ez egy jó 1,5 méteres pajtás. Sokkal szebb lesz ez így. És akkor egy japán féle díszfű, japán díszfű. Fölötte a görög tekács, nagyon apró kis virágai vannak, nagyon szép, még nem virágzott eddig nálam. Most meg már majd kicsattan, itt lenne a járdán is lehet látni ezek a hajtásai. De majd megpróbálom szaporítani őket hamarosan, mert most már lesz miből. És akkor, hogyha így visszatekintünk, így
ez a látvány fogad minket, amikor megyünk ki a kapuhoz. Azért ez így már elég szép. Na, itt nem kell mondjuk parajozni, szerencsére megoldódott a probléma ezzel. És amit akartam még ezen a videón, hogy itt bejövök ezen a kis ösvényen. Hát és ez a fehér flox. Ez annyira szépen mutat, hogy így egybe vannak. Hát ez valami gyönyörű, és olyan jó illata van. Brutál. Nagyon szép. És akkor itt, amit frissen beültettem. Itt is vannak kúpvirágok, verbénák, nem is tudom még mik, mert igazság szerint ezek ilyen meglepetés virágok, mert eltűntek a táblák. Ez is valami szép lesz. Alig várom már őket, hogy fejlődjenek. Rézvirág. Ez is itt vannak verbénák. Majd ezek jövőre fognak nagyon mutatósak lenni. Itt szellőrózsa, őszi rózsák vannak még egy kupacba. Ott belül van még kasvirág. Narancsárga változatban. Itt egy kisebb átalakítások lesznek még, mert ezek is olyan nagyra nőttek. Itt van egy kis fenyőfa. Ez a twister jellegű volt, de már elnyílt sajnos, meg kicsit szomjas is úgy látom. Twister kasvirág, a magot begyűjtöm szigorúan, mert nagyon drága, úgyhogy megpróbálom szaporítani. És akkor itt van még egy csomag lángvirág, nagyon szereti a helyét. Ez az ánis izsóp, ez 2,40 méter. Ez egy 2 éves növény, brutál nagyot nőtt, úgyhogy azért raktam itt az ágyás szélében, mert azt mondták, hogy nem lesz magas. Floxokból van még egy árnyalat, barjóháj is bimbósodik már szépen. Úgyhogy gyertyavirág, ez is a rózsaszínfajta. Ezt majd átoltom barkának. Szépen. Itt van egy kis japán juhar. Kíváncsian várom, hogy mi lesz belőle. És akkor így bírunk innét kimenni. Hogy ez a japán fű, ez mindenhol is ott van. De hát jól megnőttek, itt alatt egy kis virágzás. Kasvirág, palántákat ültettem még oda, hogy ne legyenek szabadon, azok a helyek sem. És akkor erről az oldalról ez így mutat. Így néz ki. És annyira szeretem a floxnak az illatát, hogy nyilván itt a kapuvállóba is kellett, hogy tegyek. Úgyhogy szépen haladnak, májba bokrok vannak, itt még teljesen magról neveltem. Tavalyi vetés, tavaly már kikerültek a földbe, most már elég szépet nőttek. Meg szeretném hagyni körülbelül ilyen magasságba, hogy ilyen 1,50-1,60 magasságba, és onnan visszanyírni csak, hogy át lehessen látni alatta. Mert vannak itt még azért varjúhájaktól kezdve, ott is van, levendulák vannak, ott is még egy varjúháj, őszi rózsa, az is őszi rózsa. Ez is egy őszi rózsafajta. Ez állítólag ilyen apró fehér, nem tudtam, hogy őszi rózsa, mert akkor nem ide ültetem. De mindegy, jó lesz, szép lesz ez itt. És hogyha visszafelé bejövünk a kocsival, akkor ezt látjuk, hogy ezen az oldalon is belóg minden, meg ezen az oldalon is. De nagyon szépen fejlődik itt minden, van itt napraforgónk, hamarosan vannak benne fejek, azok mehetnek a csirkéknek, mert a madarak is szívesen elfogyasztják. Vannak verbénák még, ánizsizsópok, pillangóvirágok, kasvirágok, kúpvirágok, mindenféle, fűfélék megszakítva, és akkor jönnek a kánák, van belőle több fajta, van ez a fajtám, ami ilyen vöröses levelű és piros színű a virága, és akkor van az, ami ilyen zöldes és sárga lesz a virága, azt mondjuk itt lehet látni, ez ilyen tarka virágzatú, szerintem nagyon szép mutatós, és akkor így magától nőtt napraforgó, amit nem akartam kiszedni, de hát lehet látni, hogy mennyit lógnak be így itt a placra, de hát nincs szívem kiszedni őket.